Ana Sbachtani. Írnak külön ilyen darabokat, amelyekkel a keresztény alapüzenetet tudják egyszerű, érthető módon gyerekek nyelvénre fordítva és a bábok segítségével megjeleníteni. Ez folyik most is. Jó barátom a nap, világít nekem minden nap, s arról mesél, hogy valaki szeret engem. Jó barátom a hold, világít nekem mindenhol, s arról mesél, hogy valaki szeret engem. Barátaim, hogy csillagok, a felhő és a szél. Jó barátom a nevetés, mert Jézusról mesél. Barátaim, hogy csillagok, a felhő és a szél. Jó barátom a nevetés, mert mind rólad mesél. Jó barátom a nap, világít nekem minden nap, s arról mesél, hogy valaki szeret engem. Jó barátom a hold, világít nekem mindenhol, s arról mesél, hogy valaki szeret engem. Barátaim a csillagok, a felhő és a szél. Jó barátom a nevetés, mert Jézusról mesél. Barátaim a csillagok, a felhő és a szél. Jó barátom a nevetés, mert mind rólad mesél. Barátaim a csillagok, a felhő és a szél. Jó barátom a nevetés, mert Jézusról mesél. Barátaim a csillagok, a felhő és a szél. Jó barátom a nevetés, mert mind rólad mesél. Mit tudtok Jézusról? Kedves, meg okos, meg barátságos. És mit láttatok most ebben a darabban? Ebben is barátságos volt? Igen, Barátságos volt. meg azt mondta, hogy majd tud segíteni. Szerintem ami nagyon jó volt itt az, hogy interaktívá vált végül is az egész, mert megkérdeztétek azt, hogy mit is értettek meg ebből a gyerekek. Mit tapasztaltok ilyenkor? Azt, hogy igazából sok gyerek nincs tisztában azzal, hogy végül is hogy a húsvét miről szól, mert amikor visszakérdeztünk, volt, aki azt mondta, hogy Jézus újjászületését, vagy újraszületését, és akkor helyre kell tenni dolgokat, mert azért látjuk azért sokan, lehet, hogy tudnak valamit, nincsenek sokan tisztában ezzel. Most enyhén sérült gyerekek voltak. Mennyivel készültetek másképp erre az előadásra? Jelentett ez valami plusz felkészülést? Igazából én, amikor ide érkeztünk, akkor tudtam meg, hogy ilyen helyre jövünk, úgyhogy igazából nem. Annyi, hogy még a felkészülés alapból a gyerekek felé, ugye mi felnőttek vagyunk, azért a gyerek nyelven nem mindig tudunk beszélni, nem vagyunk még apukák, nem vagyunk még anyukák, és hát nekem például ez azért nem mindig olyan egyszerű, bár elég jól értem a gyerekek nyelvét, de főleg ezt az evangéliumot azért a nagy dózis lehet nekik, hogy most ezt hogy magyarázzuk el nekik, de igazából ők ilyen gyermeki szívvel értik meg a dolgokat, és a másik pedig az, hogy nem mi vagyunk azok, akik ezt a munkát végezzük, csak egy eszközök vagyunk Istennek a kezébe, többi már az ő része, hogy mi az, ami megmarad a gyerekeknek az életébe, a szívébe.